következőt. Ujjajjaj. Jó lenne még ilyet megcsinálni, csak nem tudom melyiket. New game. Nem biztos, hogy nem. Ez a torony. Kötő kell. Ez kell, hanem ez kell. Ja, de most nincsen torony. Sajnos, mit tudom. Aha, Stronger Heroes. Aha, az jó lesz. Ezt nem kértem. Igen, most az van, hogy... Csak most az íjjel akarok elmenni, mint a félőlőt. Meg is sem tudok lőni. Ó, bassza meg, ez szivacs. Ezt hívják szivacsnak. Várjál. Fizetek egyet itt. Az 2. Az 7. Akkor még épp úgy meg tudjuk csinálni. És egy adag íjász. Ilyen íjász, jó. Úgy. Nem lehet tornyot építeni, nem a legjobb. És én is csak döfködészni tudok. Bassza meg. Jó. Yes, jó, oké. Azokat mielőbb meg kell szerválnom. Ó, bakker. Hét, úgy szeretném. Tornyot nem fogok tudni csinálni. 4-et tudok meg egy házat. Oké. Akkor úgy lesz, hogy... Aha. Oké, jó. Akkor ti jöttök ide egyből. Oké, jó. 3, még egy tanyácskát még fő kéne húzni. Ó, bazd meg! Vizét, kurva életbe. Azt felejtettem el, nem baj. Nem baj, nem baj, nem baj. Következő azt is meg kell tudni csinálni. Úgy, ide. Azzal lesz viszont izé. És azzal lett hajónk. És ezzel lett hajónk. És ezzel lett hajónk. És ez jó hír, hogy van hajónk. Utána pedig 4-essel az, hogy minél előbb ki kell fejleszteni, hogy minél jobban üssenek az íjászaim. Oké, gyerünk.
Jó. Na, most ezt ott azt így tudunk csinálni, hogy veszünk még egy ilyást. Úgy. Még egy hajót. És akkor utána meg izéket csinálunk. Így. Ilyen szokni, jó, igen, várjál. Észre kéne csinálni. Tehát nem tudom, tehát akkor ezt a kettőt kell mindenképpen ütnöm. Oké. És védjük akkor ezt. Oké. Akkor ez így már egyszerűsített a dolgunkon. Oké, jó. Gyere. Ide. Oké. Te gyere ide. Te pedig gyere ide. És akkor... Egy adag ijász. Juhuhu, azokat föl kell gyomkorászni volna nagyon minél, azt is minél előbb. Úgy. Akkor szerintem úgy kell megcsinálni, hogy ésszel. Úgy ide. És akkor én meg hova megyek tönkre azon kívül. Akkor viszont ti gyertek ide. És inkább ide, hogy mind a kettőt tudjátok lőni, és én meg jövök ide. Köszi! Ez meg volt. Most falat viszont lehet építeni. Akkor itt előbb, előbb ki kell tápolni, hogy hívják ott. A hét. Úgy. Jó, azt mondja, hogy várjál. Marad 20 pénzem. Most nem tudom fölhúzni a falat. De itt föl tudom húzni. Jó. Oké. 5 pénzem maradt. Aztán nem tudom, hogy csinálni, de akkor úgy csinálom, hogy jó legyen. Egy berserkert. Oké, jó. Jösszük oda, és azt az egyet meg oda. Az a 16 az sok. De azt, hogy tesz még ezt ide. De ki. Oké, gyere. Te gyere ide. Oké. Úgy, de a fal az kellett. Meg tudjam védeni magamat. Úgy. Ide. Nincsen torony, és ez nem túl jó hír. De a gazdaságom egészen jó halad. Oké. Oké, jó, gyerünk ide, és akkor itt meglátjuk, még most nem tudok csinálni semmit. Láncsás.
Úgy. Ja, nem húztam föl. Bassza meg, pont nem bírja megcsinálni. Oké. Ezében nem költünk, hanem erre költünk. 6. Akkor még izéket teszünk le, hogy legyen pénzem. Másba fektetünk bele. Úgy. Úgy 3. 1 és egy házikó. Úgy. Gyertek ide, hogy titeket üssön először. Jó. Egy házikónk, az már előnyös. Van még lovag, bassza meg! Ó, a francba. Ó, a francba. Akkor te lövöd majd a lovagokat. Ó, ezt elnéztem, van még lovag. Közel 12, és ez nem túl jó hír. Jó. Ezt elnéztem elég keményen. Hát akkor itten támadás lesz, itt lesz a támadás. Oké. Jó. Ó, az Isten bassza meg, nem már! Jó, oké. Átmászó barmok. Lőnünk kell majd, mint a félőrült. Jó. Akkor viszont egy kis izét teszünk rá, arra egy kis, hogy hívják ott. Úgy. Egy 10-est erre rá tudunk tenni. Na. Oké, köszi. Úgy. Na. Oké, te is gyere ide. Úgy. Az egy jó 8 darabom van. Az jó, hogy 8 darabom van, és mindjárt kikutatja az iászokat, nagyon jó. Mindjárt kikutatja az iászokat, nagyon jó. Nagyon jó, nagyon-nagyon jó. Nagyon jó. Ide gyere. Oké, jó. Akkor most mindegyiket szépen fölhúzigáljuk. Úgy, nincsen más lehetőségünk. Úgy. Úgy, 7 darab pénzünk van. Azt nem tudom fölhúzni, viszont a házakat föl tudok húzni egy párat. És hogyha azt tudja védeni, akkor az már jó. Még egy házikó, de azt bentre húzzuk föl. Egy bent. Oké. Na most azt mondja, hogy akkor... Itt ez
ezzel ezt próbáljuk megoldani. Gyere ide, oké. Jújjjjj. Nagyon gyorsan át tud jönni. Meg ezzel ezt át tudja venni a kettőt. Jó. Akkor ott az meg ott el lesz, akkor itt meg próbáljuk meg szépen fölfele húzigálni magunkat. Na nézzük. Ejje már, hogy egyet se öl meg, na! Írjad már ki! Haj! Ó, a fenébe már! Beütöttünk, oké. Haj! Aj, csak lebírta nyomni. Jó, hát erre számítottunk. A gazdaságban meg fogja szapatni. Itt erre számítottunk, hogy a gazdaságot meg fogja szopatni. Jó. Összes házikót föl kell húzni. Ez itt mi? Még egy házikó, oké. Jó. Basz meg kikötők. Le fog vinni egy halompénzt. Most kell fölhúzni. Most kell fölhúzni még egy házikó. Úgy. Még egy házikó. Nem igaz, ennyit föl lehet húzni. Még egy. És akkor ezt a kikötőt is 25, tehát annak elégnek kéne lennie. Oké, 8. És akkor inkább azt csináljuk, hogy így. Kettő. Ott van még egy házikó. Most teljes gazdasági erővel vagyunk ott. Nagyon jó. Még egy házikot föl lehetne, most nem tudunk fölhúzni. De az izében jó, oké. Soha nincs király. Jó, gyere ide. Ti is menjetek oda le. Még egy házikot oda föl tudunk húzni, azt meg is tesszük majd. De gyertek le. Aztán hát nem tudunk vele mit csinálni, csak ide jövünk. Aztán nézzük, hogy mit tudunk vele csinálni. Minden 25. Jó. Király. Ez jó se. Jó. Jó, hogy gazdaságra tettünk bele. Úgy. Jó, hogy gazdaságba fektettünk. Oké. Akkor még egy házikó. Na. Ó. Cseh.
meg. Nem tudok egyet följel lépni. Oké. Jó. Úgy. Azt azokat kezdjük el nyomkodászni fölfele. Juk. Úgy. És akkor 2.8-as, az le fog oda menni. Meg egyet izét tudunk csinálni, ezeknek is kell. 16 az nem lesz elég. Nekik. Jó. 5. Bassza meg. Úgy. Na. Azt mondja, hogy... ezt a kikötőt védeni kéne elég rendesen. Úgy. Húztalab is hívat, de oké. Jó. Én is próbálom úgy csinálni, hogy jó legyen nekem is. Öreg urat, ez a darab gyalogos. Jó, oké. Biztos, hogy nem lesz jó. 12-t, 8-at ide, 4-et oda. Ez így még jobb. Pak, jó. Ide, jó. Nem jó, ez jöhet oda. Oké. Jó, ilyen puszikálja, tehát most már pénzügyileg meg vagyunk, most már csak az a kérdés, mennyire szopat le. Csak az a kérdés, mennyire szivat meg. És akkor meg megyek ide, és itt tudok valamit alkotni. Hát ha. Szakra kurva életbe. Szabadultunk, jó? Bazd meg! Bazd meg! Ezt nem hiszem, mert bassza meg! Ezt a tapatot újra kéne játszani, bassza meg a kurva életbe már! Az Isten! Bassza meg a rohadt kurva életbe, ezt nem hiszem el! Isten, bassza meg, ezt nem hiszem el! A kikötőimet meg tudtam védeni. Jó van, akkor én azért adott egy kevesetbe, ez jó hír. Oké. Jó. Oké, jó, király. Akkor most mennek is tudunk adni egyet. Oké, jó. 16. Jó. És még egy házat tudunk följebb nyomni. Oké, nagyon jó. Nagyon
Jó, és még egy házikót följebb nyomni. Itt van bent, tehát ez meg is maradna. Úgy. Tuk, oké. Jó. Jó, meg ilyen nagyobban egy jász valaki tud segíteni, oké. Azt most úgy tűnik, hogy meg tudjuk csinálni. Jó, gyertek ide. Pak. Oké. Gyertek ide. Oké, jó, a francba azt nem vettem észre, hogy ott is van még kettő, amit nem csináltam meg. Na mindegy. Gyertek ide. Majd. Mindjárt azt is megcsináljuk, jó? Úgy. Próbálj meg lent védekezni. Ja, ide, jó. Várjál, nem bírnál meg benne, megcsinálom. Gyere ide. Most már majdnem teljes gazdaságban vagyunk. Merri, balrébb. Oké, jó. Akkor nézzük, kivek én is ide aztán. Ütögetlen. Betöltek. Csak ott. Biztos annyira. Jó. Na. Úgy. Jó. Tudom följebb húzni. Jó. Oké, jó. Tuk. Úgy. Jó, oké. Ezt már nem lehet följebb húzni. Ezt se lehet följebb húzni, azt fölösleges fölépíteni. Ennek még adunk egy picit. Úgy. Gyertek. Na ez így már egész normális. És akkor még elköltögetjük azt a kis pénzt is. Úgy, gyere ide. Mennyi van még? Akkor egy. És akkor nagyjából még kettőt fel tud húzni, oké, jó? Gyere. Úgy. Gyere ide. Gyertek ide. Úgy, a francba azt még följebb lehet nyomni. Akkor azt még följebb nyomjuk. Tessék. Nem, azt nem lehet följebb nyomni.
Ez se lehet följebb nyomni azokat az igyászokat le kéne. Ezt is ide tesszük, gyere. Akkor viszont azt is megépítem. Tele vagyok hajóval. Jó. Yes, és azt most ott fogja felhúzni. Úgy. Ja, gyere ide. Oké, na nézzük. Tényleg ezt is felhúzzuk, figyelj akárni. Úgy, jobban nem lehet figyelj, moszkodás, már semmit sem. Nézzük. Durungos. Nagyon jó. Oda vezényünk le mindenkit. Így. Gyertek ide. Ezt nem lehet följebb nyomni, nem? Júj, ez jó. Ide. Sokat hajók meg rengeteget hoznak a hajók. Gyere ide. Úgy. Ezt elkerüljük. Gyertek. Azt már nem lesz fölhúzni, azt se érdemes fölhúzni. Húzódik. Magától. Ujjjjjjjjj. Azt a mindenit. Azt a leborult szivar végét. Jó, hogy felhúztam azt a tornyot. Úgy. Jó.
szépen fölfele. Majd igen. Ezt próbálj meg leütni egyszerre. Na nézzük itt. Rendesen. Rekord, igen. Ó, bakker. Oké, back. Már köszönjük szépen itt.